Egy októberben szervezett, a könyvtárak változatos szolgáltatásait népszerűsítő program az idén 10. alkalommal került megrendezésre. Az Informatikai és Könyvtári Szövetség által a könyvtárakat, könyvtárosokat és az olvasókat, a könyvtárhasználókat összefogásra késztető országos rendezvénysorozathoz természetesen a kezdetektől fogva városunk könyvtára is csatlakozott. A könyvtárba mentem, gyere utánam! Ezzel a szlogennel hirdették meg az idei év októberében országosan a könyvtári szolgáltatásokat népszerűsítő programot, melyre a mi könyvtárunkban is kicsiket, nagyokat egyaránt vártak a könyvtárosok. Minden évben október első vagy második hetében az országos könyvtári napok keretében elvárjuk az ide látogató lakosokat, vendégeket, gyerekeket, hogy fokozott figyelemmel kísérjék a tevékenységünket és az ezen a héten megrendezett programokat. Az idei év különösen fontos, hiszen a könyvtár teljesen megújult, és még mindig vannak olyanok, akik nem jártak nálunk. Igen, mi is abban bíztunk, hogy ez az alkalom egyúttal lehetőséget ad arra, hogy akik még nem voltak az intézményünkbe, ezt a gyönyörű, megújult és korszerű eszközökkel felszerelt intézményt meglátogassák. Kicsit csalódtam, reményeim szerint többen kellett volna, hogy jöjjenek. El kell gondolkodnunk nekünk is azon, hogy a nem megfelelő reklám, vagy esetleg mi az oka ennek. Legtöbben a gyermekkönyvtárban voltak ezen a héten különböző gyermekfoglalkozásokon, mintegy 10 alkalommal jöttek előzetes bejelentkezés alapján. A gyerekeknek készült egy feladatlap is, melynek kitöltésével történelmi ismereteikről is számot adhattak. Egész héten lehetőség volt a múltkori hősök történelmi feladatlap kitöltésére. Ezt az is indokolta, ugye, hogy ezen a héten emlékeztünk az aradi vértanúkra. Az eredményhirdetésre még ezután kerül sor, természetesen könyvjutalomban részesülnek a sikeres feladatlap kitöltők. Nem titkolt szándékunk, hogy a gyerekeket olvasásra szoktassuk. Az a tapasztalatunk, hogy amennyiben gyerekkorban nem szereti meg az olvasást, soha többet nem fog, felnőtt korában már nem fogja igénybe venni a könyvek segítségét. Ma már mindent az internetről töltenek le, és ott tájékozódnak, ez elég szomorú. Felnőtteknek szánt program volt a Szociális Szolgáltató Központ vezetőjének intézmény bemutató előadása, és egy biblioterápiával, az olvasás gyógyító hatásával foglalkozó pedagógus előadása is. A hetet azzal kezdtük, hogy Zabosné Pirike, a Szociális Szolgáltató Központ intézmény vezetője, a Boldogabb, Biztonságosabb Időskorért címmel tartott előadást. Ez annál is indokoltabb. Egyrészt ez szerepelt most az országos témakörök, az országosan kiadott témakörök között. Másrészt azért az is indokolta a témaválasztásunkat, hogy nekünk az olvasóink jó része nyugdíjas korú. És valóban nem vagyunk tisztában, és ők sincsenek tisztában, hogy milyen lehetőségeket vehetnek igénybe itt városunkban. De mindezre fény derült, és mindent Pirik előadásából megtudhattunk. A legnagyobb közönséget a népszerű, jól ismert televíziós újságíró vonzotta. Pénteken, azaz tegnap este került sor a Vujit Ritkóval való találkozásra, amely, ahogy ígérte, túlment minden határon. Valóban nagyon sármos, nagyon népszerű előadó ő, és örülünk neki, hogy telt házzal ment ez a rendezvény. Ma szombaton ingyenesen internetezhetnek a látogatók, és ingyenesen írjuk be a érdeklődőket, tehát eltekintünk a beiratkozási díjtól, sőt, ez a megbocsátás napja is, tehát a vissza nem hozott könyveket, aki ma hozza vissza, így nem kérünk késedelmi díjat. Az intézmény előtti teraszon pedig kipakoltuk a könyvújdonságokat, lehet belőle válogatni, az érdeklődők megtekintik, és természetesen ki is kölcsönözhetik.
A könyvtárba közel 200-an iratkoztak be ezen a héten. De az idén teljesen megújult felnőtt és gyermek részlegbe az év további hónapjaiban is várjuk az érdeklődőket. A szlogen, ha a könyvtárba mentem, gyere utánam, folyamatosan érvényes. Ezekben a percekben még tart a gyerekeknek a színházteremben a Dongó Együttes, míg a Versből Dal lesz című előadása. Keveslem a résztvevőket. Jobb lett volna, hogyha külön plakáton hirdetjük ezt az előadást, hiszen nagyon jó nevű zenekar, és nagyon jól számokat ad elő, ahogy belehallgattam, tehát valóban meg kellett volna nyernünk jobban ezt a korosztályt, a gyerekeket, tehát egy olyan 4-5 éves kortól 12 éves korig elsősorban nekik szólt volna, vagy nekik szól ez a műsor.